Katának gyorsan. Szül. Szólni kell az állatkerti vezetőknek szerintem, nem? Nem kéne szólni a recepción? De most jó megy, csak pihen. Szül. Akkor nem szólunk. Cserélnénk helyet? Fölveszem videóra, mert szerintem... Gyere Géza! Géza, nem szólsz? Most szül. Most szül a fóka. Szólni kéne. Ancsa, szóljál, de az izénél, bejáratnál. Ja? Kat, bújj ide, ilyet nem lehet minden nap. Azt hittem, hogy kakélni fog aztán. Nem videózom. Dari.